Te figyelj, nem azért, hogy piszkáljalak, de mégis mondhatnál valamit, akármit, mielőtt odaérünk a szállodába. Vedd úgy, hogy szerelmi előjáték. Az orromra kötnéd, hogy min gondolkozol? Semmin. Nem gondolok semmi különösre, csak úgy összejössz. De hát csak gondolsz valamire, amiről beszélhetnénk, hogy ne hallgassunk. Ha lenne miről beszélnünk, nyilván beszélnénk. Nekem csak járnak a gondolataim, de remélem nem zavarlak. Nem tudom, Charlie. Úgy tűnik, hogy elmegyek pár napra egy partnerrel. Vagy hülyeség? Jó, tőlem dumálhatunk, oké. Mi újság? Szeretném, ha beszélnél. Úgy tűnik, hogy kizársz mindenből. Érted, mire gondolok? Tessék, témánál vagyunk. Mindig itt kedsz ki. És? Nincs igazam? Nem is értem, hogy miért tűröm. Miért? Azt mondtad, menjünk Palm Springsbe, és oda megyünk. Igen, látod? de nem egyedül. Másfél órája ülünk az autóban, és beszéljünk, olyan, ha beszélni hogyha... akarsz, beszéljünk! Beszéljünk! De hát ez nem beszélgetés, ez olyan, mintha... Igen? Charlie? Lenny vagyok. Jó ideje próbálok hívni. Bizonyos Mooney úr keresett. Apád ügyvédje. Beszélni akart veled. Apád meghalt. Itt vagy? Aha. Részvétem, a temetés holnap lesz, Cincinnati-ben. Azt mondta, te tudod. Megadta a telefonszámát. Kösz, nem érdekel. Ezen kívül? Semmi. De ha segíthetek valamivel, zörög nyugodtan. Sajnos változott a program. Te ezt sajnálod? Meséltem, hogy réges-rég eltávolodtunk egymástól. 2 éves voltam, amikor anyám meghalt, csak ő meg én maradtunk, de nem jöttünk ki. Elmész a temetésre? Bár. Megyek én is, jó? Nagyon aranyos vagy, de a világon semmi értelme. Akkor megyek értelmetlenül. Elnézést, elfelejtettem, kivel beszélek. Ok, bon, très bien. Merci, oui, oui, vous aussi. Hein. Au revoir. Ó, csodába. Mi történt? Ellene szavaztak. A szélturbinák ellen? Igen. Fél éve kezdtünk el tárgyalni, akkor mind oda voltak, áradoztak a nagy fellendülésről. Most úgy döntöttek, rosszul mutat a hegyen, árt a kilátásukra. Én azt hittem, ez már lezárt. Az volt. Gyakorlatilag az volt, ezért olyan bosszantó. És tehetnek Persze, meg is tették, ezzel kész, vége van. Sajnálom. Nem, csak olyan lehangoló, már nem bírom tovább. Át kéne menni Rémihez. Nem, neki nem jó dolgozni. Miért nem? A kormánynak? Szerintem ez másmilyen kormány. Kell a törvény, csak így haladhatunk előre. Van más útja, és rengeteg munkát vetszölnek bele. Nos, akárhogy nézem, ez a megoldás. Akkor hadd emlékeztessenek, hogy nem bírod ezt a pasast, amíg neki dolgoztál, állandóan nyafogtál. Jó, néha seggfej, de intézi az ügyeket, én is ilyen akarok lenni. Okay. Egy igazi picsa, jó? És ahányszor a pasira nézek, csak a törtetést látom benne. Bocsi, de nem tudok bízni benne, csak azért került be egy ilyen helyre, mert a kormány szereti felvenni a seggelókat. Nem foglalkozom vele. Szerintem szarul éreznéd magad, érted? Ott a sok politizálás, meg a kompromisszum. Mindegy, már meghoztam a döntést. Utálok jótétlélek lenni, aki feltolja a sziklát a hegyre, ami a másik oldalon nem legurul. Ez a pasas az, aki tollal haigálja az alkalmazottait. Oké, már egy éve át kellett volna mennem oda. Tudod, de megijedtem a munka mennyisége miatt, de úgy látom, nem lesz ennél jobb lehetőség, és a pénz is több, és bevállalom. Oké. Biztosan? Nem vagyok biztos semmiben, érted? Mármint... Mi lesz a többiekkel, ha elmegyek? Mondjuk Françoise-zal, aki számít rám. De mit gondolsz? Elvállaljam, vagy sem? Nem. Nekem nincs véleményem. Nem szeretném, ha a fejes túránál egy döntésbe a burgonyi szélturbinák ügye Nem miatt. csak erről van szó. Egész nyáron ezen pörögtem. Persze, tudom, ez hogy így lenne van, a tudom. helyes. Jó, csak és jó, akkor csináld meg. Megcsinálom. Rendben.